Hogyha kitekintünk balra, és egy picit hátrafele, már amennyire látható lesz a fáktól, láthatunk egy nagy követ. Mindenki látja? Ha jól megfigyeljük, akkor egy lyukat is láthatunk a kőben. Nos, fűződik ehhez a likas kőhöz egy gyönyörű legenda, így reggelibe egy kis mese, nem esti mese, hanem reggeli mese. Most valamikor réges-régen, itt a Koront környéki patakok víztükréből tündérek szálltak fel, és nagyon megtetszett itt ez a táj, a dombos, erdős vidék, a gyönyörű patakok csörgedezése, gyönyörű tiszta víztükre, és elhatározta az egyik tündér, akit Firtosnak hívtak, hogy várat épít tündértársaival. Jobbra, hogyha kitekintünk nem messze, Firtos tető több mint 1800 méter magasságával, hát oda kezdett el várat építeni tündértársaival, és napról napra gyönyörűen haladtak a vár építésével, gyönyörűen pompázott Firtos vára, ahogy épült. Igen ám, de Firtosnak volt egy gonosz nővére, Tartod, aki megirigyelte, hogy Firtos tündértársaival milyen gyönyörű várat épít, és elhatározta, hogy ő még szebb várat fog építeni, Tartod várát megépíti. Igen ám, de ők is nekiláttak tündértársaival építeni a várat, de nem is haladtak olyan jól a vár építésével, mint Firtos és tündértársai, és nem is olyan szépre sikerült, mint Firtos vára. Ezért gonoszságában elhatározta, hogy amint Firtos befejezi a várának építését, még aznap éjszaka oda lopakodik két tündértársával, és ki fogják lopni Firtos várának alapkövét, ezáltal összeomlik, és majd csak az ő vára fog pompázni itt a környéken. Firtos be is fejezi tündértársaival gyönyörű várának megépítését, és ennek megünneplésére hatalmas bált szervez. Tüzeket gyújtanak a várfalakon, táncolnak, mulatoznak tündértársaival, és még aznap éjszaka Tartod két tündértársával oda repül, hogy kilopják Firtos várának alapkövét, és éjfél körül érnek oda Firtos tündértársaival, annyira ünneplik várának megépítését, hogy észre sem veszik, hogy Tartod két tündértársával kilopja Firtos várának alapkövét, és egy vas rúdra húzva, repülve tartanak Tartod vára irányába. Igen, de hajnalban pont Koront határába érnek, és megszólalt Korondon a kakas, és annyira megijedtek Tartod és két tündértársa, hogy leejtették a Firtos várának alapkövét, és a legenda szerint azóta is itt áll Koront határában, és maga Firtos vára azóta is pompázik, nem omlott össze, persze rögtön Tartod vára összeomlik, és napjainkban is, hogyha a Firtos tetőn járunk, láthatunk nagyon kődarabokat és egy-egy várárkot, ami jelzi, hogy valamikor ottan állott, és ez lenne a likaskő legendája. Nem, Leskám is nem tudom magamba tartani. Pont lesz a múltjában, hogy kérdez ma. Azért nem tudjuk engem magyarázni. Bocsi, Peti, még ott lesz egy jó kilátás. Bocsi, Peti, ránk tetszek, jó? De jó.
nem szaladnak ki az ott van, de az előtt nem volt. A másik. Kapnak saját esetben. Nem érdekel, hogy benne lenni. Ugyanaz a hangot abban. Nem tudom, én nem így értem. Még voltak vagy? Nem így jobban lehet. Nem. De úgy néz ki a hajad, mint a torony. Nézd ott szembe azt a házat fent. Nem semmi. Ott laknék. Aha, ja. Van panzió. Volt egy vissza kicsit a tábla, hogy valami panzió. Lengyel falva. Szerintem nem panzió. Nem panzió, azt mondod? Látom. Ja, jobban megnézem. Ha már nem is látszik. Ez volt a hegytetőn, van valami építmény. Mi az? Szögeltes. Nem tudom, még nem volt ott a múltkor. Kaci! Úgy tűnik, mintha valami presszó lenne, vagy vendéglátó, vagy kilátó. Magam téged Akkor is még szerintem nincs is kész teljesen. Hát át lehet bánni rajta, úgyhogy szerintem kilátó. Mert csak erről van. Hamarosan Székelyudvarhelyt érintve haladunk Csíkszereda irányában. Most maga a belvárosi részt nem érintjük, hiszen le van zárva a mai nap folyamán, hiszen úrnapja van, búcsúnapja Székelyudvarhelyen. Ilyenkor az úr napján, búcsúnapkor a teljes központi rész le van zárva, és csak hogy láthassuk Tamás Járó gimnáziumot, ha előre tekintünk enyhén balra, láthatjuk azt a gyönyörű impozáns épületet, és ugye tegnap említés esett, hogy Tamás Járóról Székelyudvarhelyen gimnázium is van elnevezve, tehát szemben láthatjuk enyhén bal oldalt. Na most ugye 3 oszlopból és a fölötte összekötő galambtúrc tető részből áll maga a székelykapu, és faragási mintákat láthatunk a székelykapukon. A régi, eredeti, hagyományos székely faragási minta az az oszlopokon végigfutó inda körülötte virág mintával, legfőképpen tulipán jellemezte a Székelyföldet a régi faragási mintában, valamint a halfarkú madár. Persze napjainkban többféle faragási mintát láthatunk már a kor haladtával és a modernizációval. Akár egy-egy család történet is bele lehet faragva a székelykapuba, és ezáltal ugye sok mindent már megtudhatunk a családról, vagy régi Nagy Magyarországunk térképeit láthatjuk, rengeteg
Székelykapuba, aztán a nap, a hold és maga a kiskapu bejárata fölött pedig maga a család nevet láthatjuk, a Székelykapu faragómester nevét és az évszámot, amelyben felállították a Székelykaput, vagy a betérőnek az Isten hozott, a távozónak az Isten veled felirat, és persze napjainkban már versidézeteket, vicces idézeteket is megtalálhatunk a kiskapu bejárata fölött belefaragva. Valamint láthatunk festett székelykapukat is. Nos, ez az 1900-as évek körül kezdett úgymond idézőjelesen divatba jönni, hogy festik a székelykapukat. Kezdetekben a fehér, a piros és a kék szín található meg, majd megjelenik a zöld, és mára persze egyre színesebb székelykapukat láthatunk. És többségében udvarhelyszék környékén buk és cserepából készülnek a székelykapuk. Persze Gyergyó és Csíkszék környékén, mivel ott már a fenyves erdők adottak, így fenyőből faragják, ami nem is olyan könnyű, nem könnyen faragható, így az is előfordul, hogy maga a faragási mintát az bükk és cserepfából faragják ki, és úgy ragasszák le rá az oszlopokra, hiszen nagyon nehezen faragható maga a fenyőfa, és maga ugye a zsindeljel födött felső rész, és napjainkban is az eredeti székelykaput a zsindeljel, pattintott, hasított zsindeljel födik. Persze a modernizációval már cserép födést is láthatunk egy-egy vidéken, vagy egyéb födési lehetőségeket, és maga a tető szerkezete, a galambdóc, az megvédi a székelykaput a napsütéstől, valamint esőzéstől, és így nagyon hosszú ideig időtálló, akár 40-50 év is eltelik ahhoz, hogy tatarozni, felújítani kelljen egy-egy székelykaput. Aztán ugye egy-egy székelykapu felállításához, ahogy a szövőnőnél is hallottuk, Kalákában a falu férfi tagjai, akár 15-20 személy, férfi ember, férfi erő kellett, hogy Kalákában felállítsanak egy-egy ilyen nagy székelykaput. 1 méter, 1,5 méter mély alapot ástak, és abba állították fel a székelykaput. Persze napjainkban már betonoszlopokra állítják, és utána, ugye a Kaláka után meg is ünnepelték egy-egy kapu felállítását, dínom-dánom, tehát jókat ettek és mulattak, zeneszóval, énekszóval ünnepelték meg egy-egy székelykapu felállítását. Persze napjainkban láthatunk olyan székelykaput is, amelynek csak tető része, a galambdóc része, a kiskapu bejárata fölött található meg, és maga a nagykapu rész a székely bajusz formára hasonlító, tehát fedő rész nélküli, tehát pödröt székely bajuszra hasonlít, ilyeneket is láthatunk. És maga, ugye, ha bár az életet elveszi a fától a székelykapu faragó mester, amikor kivágja a fát, főleg régen úgy tartotta, hogy miután újra felállítja az 1-1,5 méter mély alapba a székelykaput, akkor újra életet ad a fának. Közben lehet nézelődni az erdő között, ahogy haladunk majd a Csiki-Harkita irányába, és maga a gyímesekbe is az egész napunk folyamán, hiszen hát ha szerencsénk lesz, és medvét is láthatunk. Már nem egy csoporttal látunk Csíkszereda irányába, és a gyímesekben sem medvét.
És Homoród-fürdőn vezet át az útunk. Régen egy kis faluként emlegették, már a turizmusnak és a beruházásoknak fejlődőben van a turizmus. Kezdetekben 84 fővel indult maga a település, és már a üdülő telepén nőtte ki magát Homoród-fürdő. A több mint 12 ásványvíz forrás és kút az idők során feledésbe merült, vagy nevet váltott. Többek között napjainkban a Mária forrás és a Lopogó forrás, ásványvíz forrás kútja található meg itt Homoród-fürdőn, és kellemes, enyhén szénsavas. Egyre jobban kiépül maga Homoród-fürdő, és érdekessége, hogy a Mária forrás vizét a két világháború között Lacrimálui Homoród néven, tehát Homoród könnyeként magyarra lefordítva palackozták is. Csak annál volt, hogy ezt a valakinek mondom, akár én is. Gyerekek, kinek kell mosdóba menni? Ki kiabált le? Hát, minden ilyen abszolút tudok kipróbálni. Hátulról valaki. Ahogy haladunk a Csíki-Hargita irányába, Csíkszereda fele, hiszen egyre magasabbra emelkedünk, és egy-egy erdő közül, ahogy kiérünk, gyönyörű fennsíkos területeket láthatunk, valamint fenyőerdőkkel borított dombokat, hegyeket, egy gyönyörű vidéke, ezen része Erdélynek, itt Csíkszereda irányában. És maga Kápolnásfalun vezet át az utunk közel Csíkszeredához. Csíkszéki, a Csíki medence, Csíkszereda körüli településekről elmondható, hogy szintén székely magyarok által lakta települések 99%-ban, és többségében a csíkszéki és a Csíki medencéhez közel lévő települések, azok a lakosai fakitermeléssel és fafeldolgozással foglalkoznak, persze mellette állattartás és mezőgazdaság is működik, valamint a fiatalabb generáció az bejár dolgozni Csíkszeredába és Székely udvarhelyre. Maga szintén a Csíki medencei települések és a körülötte lévő falvak közel Csíkszeredához, mind az 1200-as, 1300-as években már a pápai egytized adófeljegyzésekben szerepelnek. Várjál!
Gyere, gyere, nem neked szólt. Nem, az Dávidnak szólt hátra. Nem, ma ide ülne az osztálytársad, jó? Ő se annyira jól érzi magát. Mi lányok, hogy vagytok? Jobb itt? Jobb itt? Átestem. Szentegyházán vagyunk, Hajdú Enikő tanárnő szülőfalujában. Halván, hogy van, akinek nagyon sürgős a mosdózás, a városi státuszát Szentegyháza többek között nagyon híres a gyerek filharmóniájáról, nem csak országszerte, hanem világszerte ismert. Több száz gyerekből álló gyerekfilharmónia már Kínában is fellépett, tehát annyira híresek és gyönyörűen énekelnek. Valamint nagyon híres a Narcisz mezeiről, Szent Narcisz virágzásakor minden évben megrendezik a Narcisz Fesztivált itt Szentegyházán. Tehát többségében székely magyarok lakják, 97-98%-ban a fennmaradó 2-3% az pedig román és egyéb nemzetiségű. Van csoportkísérő, ez amikor átmentem a határon, idegen tervezés Firenzébe, 13-ban, ez fakultatív, szóval nevezetés csak nem tudom foglalkozva. Egyedül hagytam idegenvezetést, ezt nem ajánlom neked Firenzében, ezt én mondom, Hallok, hogy előttünk megy az a busz. Hello.
segítség. Hát villám, ez egy villámtudás. Nagyon, tehát hogy ez egy nagyon sok impulzus Ahhoz játék. képest, hogy sokat 5 nap normális nap. 5 napra írtam vagy te? De abból szinte végig az egész. Ja, de meg van, amikor viszont alszom. Ja, meg ez hajnalban kell felszállítani, tehát azt, hogy 4 napot kell felszállítani. Szolgálom, vagy iskolázom. Szóval lehet? Amiatt elterveztem már feladtam, hogy nem szokják elbeszélni. Igen, videóztam, majd hogy egyszer leérettségizik el. Jó. Ja, mert Dávidot leérettségizik. Aj, leérettségű. Én nem tudom, mindjárt bekapom a... Aj, teszünk a mikromámat.
Ugye az erdőírtás itt is, az annak a következménye. Ha nem, akkor is. Most már jelentőbálja. Miért hoztam azt? Halálban lennék, érted? Halálban lennék, akkor is moskaszállásomban vagyok, vagy egy live. Moskaszállás. Moskára szálláson hagytam. Na várjál. Ez már igazi fordítás. Ez a fenyvesebb. Hol nem értem mostanában, pedig szoktam. Jaj, de imádom ezt az utat. Jaj, hogy megy a BMW, figyeled egyszer. Csak így. Megszakadjam neki. Bujkál, kibe. Már a következőt először. De rendesen enged bennünket. Remélem, hát ez Hargitai. Szia, Enikő! De megint. Jó, fogok szólni, mikor, ugye csak felhívlak, amikor indulunk vissza. Jó? De mindjárt lemegyek, csak most nagyon a Hargitánál. Nos, maga kiérte a tolvajos tetőre, Vagyunk a tolvajos tetőn. hamarosan bal oldalt egy 3-as keresztnél. Csak úgy panorával. Tehát láthattuk a 3-as keresztet bal oldalon. Nos, ha azt mondom, hogy Hargita, akkor sok mindenkinek a fejében ott van egy kép a helyről ezzel a 3-as kereszttel. Örültek neked? Rajta évszámokat láthattunk, ilyeneket, mint 896, 1442, vagy 1896, de megtalálható az 1996-os évszám is, amikor is maga az emlékművet felavatták. Viszont azt már kevesen tudják, hogy miért is áll itt ez a 3-as kereszt. Mi az az 1567-es esemény, amely egyesek szerint megtörtént, mások szerint viszont nem. És fontos az elején letisztázni, hogy a tolvajos tetőn állított keresztek közül a középső, a legmagasabb, a honfoglalás 1100 éves emlékét őrizi. A jobb oldali Márton Áronra emlékezik, az erdélyi katolikus egyház egyik legnagyobb püspöke volt, és valamint a baloldali kereszt pedig a Csíksomlyói Ferences kolostor 1444-es alapítását jelzi. A Borbély Gábor csíkszeredai római katolikus főesperes által kezdeményezett emlékmű felavatásának dátuma pedig 1996. október 31-e, amelyen jelen volt Jakubini György gyulafehérvári érsek is, de sokkal érdekesebb maga a helyszín, hiszen a Hargita hegység főgerincén jártunk, 980 méter magas tengerszint feletti magasságban. Maga a történelmi Csík és Udvarhely vármegyék határvonala húzódott itten valamikor, és a hagyomány szerint ezen a helyen született meg a pünkösdi csíksomlyói búcsú napja, bár azért azt se felejtsük el, hogy a ferencesek már 125 évvel 1567 előtt templom és kolostor építésbe kezdenek, és 4. Jenő pápa
kérvén a nép segítségét, hogyha segítenek a templom és kolostor építésében, akkor ajándékba kapnak egy búcsú napot. És maga a történet mesélésem szempontjából viszont sokkal fontosabb, hogy volt nekünk egy János Zsigmond erdélyi fejedelmünk, aki katolikusként született, majd luteránus, később református hitre tért át, és maga az egészet megfejelte azzal, hogy még halála előtt unitáriussá vált, és ez még talán nem is olyan nagy dolog, hanem viszont az, hogy maga János Zsigmond szerette volna hitükben megtéríteni a csíkszéki katolikus embereket, tehát ez csak egy legenda feltevés, hiszen írásos feljegyzés maga az 1567-es csatáról nem történt. Csupán 1790-es feljegyzést találtak a csíki levéltárban, hogy miszerint megtörtént. Említést találunk erről az 1567-es csatáról, hiszen János Zsigmond erdélyi fejedelmünk ugye fejébe vette, hogy megtéríti a csíkszéki katolikus hitükben az embereket, és hadjáratot indított a csíkszékiek ellen. Segítségükre siettek a gyergyószéki székelyek is, és maga a csatára itt a 3-as keresztnél a tolvajos tetőn került sor, és míg a csíkszéki és gyergyószéki székelyek itten csatáztak János Zsigmond seregével, addig az otthon maradt asszonyok és gyermekek a csíksomlyói kolostorban, templomban és kolostorban imádkoztak, és miután sikeresen visszaverik János Zsigmond seregét, akkor visszatérve a csíkszéki és gyergyószéki székely emberek a templomba hálát adnak az Úrnak, hogy sikeresen győzedelmeskednek János Zsigmond serege fölött. És ugye az egyik feltevés az, hogy ekkor születik meg a csíksomlyói búcsú napja, és ahogy említettem, ugye ne felejtsük el azt se, hogy 125 évvel azelőtt már 1442-ben neki látnak a ferences rendi szerzetesek, maga a kolostor és templom építésében is 4. Piusz pápa, ha segít a nép, akkor felajánl számukra egy búcsúnapot, tehát már is 2 feltevés, 2 legenda, miszerint mikor született meg a csíksomlyói búcsú napja. Hát ugye mi székelyek körül vagyunk véve legendákkal, és azóta is ugye a csíksomlyói búcsú napja minden év pünkös szombatján több százezer zarándok érkezik Csíkszeredába, azon belül Csíksomlyóra, a pünkösdi búcsúra, amely a Kis- és Nagysomlyó hegye között a Nyerekben a 3-as oltárnál történik meg a Szent Mise és maga a búcsú. És ez a jövő hét szombatján újra megtörténik itt a Csíkszeredában, hiszen maga Csíkszereda a katolikus vallás fellegvára, de ahogy említettem, többek között udvarhelyszék, csíkszék és gyergyószék. Székely lakosságának többsége római katolikus vallású, de talán mára már nem csak egy vallási zarándokhely maga a csíksomlyói pünkösdi búcsú, hanem nemzetünk összetartozását is jelképezi mára, és ilyenkor több százezer zarándok érkezik ide hegyeletét letenni Máriának, a Szűz Máriának, és többségében gyalogosan érkeznek a zarándokok, nem csak Erdély több részéről, hanem Magyarországról is tudok, aki gyalogosan érkezik, sőt a világ több tájáról zarándokolnak el ide a csíksomlyói búcsúra, és többségében gyalogosan, olyan is van, aki hónapokkal azelőtt indul el, hogy pünkös szombatjára, búcsú napjára ide érjen, gyalogosan.
és a tavaly megközelítette a zarándokok száma az 1 milliót, évről évre egyre több zarándok érkezik ide. És majd amikor majd látogatjuk a Csíksomlyói Mária kegytemplomot, akkor majd mesélni fogok, hogy miért is egy zarándokhely, és miért is egy kegyszobor, a Szűz Máriát, az oltár fő ékessége, maga a Mária kegytemplomon belül, és miért is zarándokhely, miért zarándokolnak több százezren, és miért nevezünk egy szobrot és egy templomot kegytemplomnak. Kövesd be! De egyébként ezt a használatban is az is ismerezik. És ezt talán egy picit majd jobban értik, aki vallásos. És maga a Csíksomlyói búcsú a nyeregben, ha előre tekintünk, láthatjuk a Nagysomlyó hegyét, tehát pont szemben velünk, és előtte a Kissomlyó hegye, a kisebb erdős domb, és a Nagysomlyó hegye a nagyobb erdős domb, és maga közte a nyeregben, a 3-as oltárnál történik maga a helyszíne a pünkösdi búcsúnak, itt a Csíksomlyón. Mindjárt megérkezünk. És maga, hogyha előre tekintünk, a Kissomlyó hegye előtt láthassuk maga a Csíksomlyói kegytemplomnak a 2 tornyát, tehát majd a Csíkszgyár látogatás után a kegytemplomot fogjuk meglátogatni. És úgy kell elképzelni, hogy jövő héten már úgymond egész udvarhelyszék, Gyergyószék és Csíkszék környéken teljesen tele van zarándokokkal, rengeteg autóbusz is érkezik, valamint a Gyimesbükre befut a magyarországi zarándok vonat, és ilyenkor úgymond tömegnyomor. De már késő. És környéke már a bronzkor idején is lakott volt, ám írásos említése 1558-ból származik, és maga az 1800-as évek végétől kezdik el hozzá csatolni, épülnek össze ezek a kisebb falvak maga Csíkszeredával, és ugye maga Csíksomlyó is, amely ugye maga a területén évenként sorra kerül a pünkösdi búcsún, valamint hírességét Csíkszeredának maga a jégkorong csapata hozta meg, hiszen országszerte, sőt Európa szerte ismert a csíkszeredai jégkorong csapat, szintén a Gyergyó Miklósi hoki csapattal, és maga a hírnevét az országszerte ismert csíki sör hozta meg, amely nem összetéveszthető a tiltott csíki sörrel, hanem a csuk sörről beszélek, mely magyarra lefordítva csíki sör, tehát ezt hozta meg maga a hírnevét Csíkszeredának. És Csíkszeredát elhagyva, ahogy haladunk Csíkszentmiklós irányába, egészen Csíkszent királyig a legelső településig ezt a részét Ördögvölgynek nevezik a Csíki medencében, és maga, hogyha kitekintünk jobbra és balra, láthatjuk ezt a kis és nagy dombot, és már a 11. század elején áll ezen a 2 dombon Csíkszereda első vára. A helyiek a mondák szerint Kis és Nagyvárnak nevezték el ezeket a várakat. Sajnos már csak néhány várárok és nagyobb kődarab jelzi, hogy itt valamikor ezen a 2 dombon már állott a 11. század elején. Nekem is ez jutott eszembe. És maga az Ördögvölgy, hogy miért is Ördögvölgy, és maga egészen Csíkszent királyig haladva, majd áthaladunk az Olt folyón még egyszer.
Ez egy vizenyős gyepkőrendszer volt, és maga a tatár és török tatár támadások idején ezt az Ördögvölgyet az Olt folyó vízével árasztották el, hogy megvédjék maga Csíkszeredát, és hogy az ellenség tovább tudjon haladni Felcsík irányában. Tehát fontos védelmi szerepet töltött be támadások idején ez az Ördögvölgy maga az Olt folyóval. Ez egy jó kifejezés. Melyik sor keres? A utolsó. Legyen a napszavaktól. Említettem, ugye? Na, Nem is rám. napszava az olyan szó, hogy nem beszélgetünk, ez beszélgetés. Ezt nem tudjuk. Bógarról is nem. Bógarról is nem. Fogászáljon nem. Akkor egy is. Éven itt az alcsiki, felcsiki települések is fakitermeléssel és fafeldolgozással foglalkoznak, valamint állat- és tenyésztéssel és mezőgazdasággal. És maga a Csíki medence híres a pityóka termesztéséről, mindamellett, hogy minden más megtermeli havasok, ahogy körbevesznek bennünket az egész Csíki medencét. mindjárt betevi az ablakon, lesz repülve. Anyám allergiásra. Kólákra. Van benne valami szöszönözőmre allergiás. Az allergia az örökönyvök elméletileg szerintem, szóval. De már amúgy meg undorító ide a szóval. Én nem jöttem. Aha, románul van ráírva, hogy szeretném ügyesed erre. Két csirek az adják. Miért kell szólni, mi a gond? Jó, megint hányt egy. Hátul? Megyünk, Jennifer. Most már igen. Na, nem halok meg. Mindjárt megérkezünk, gyerekek. Stella, el ne kezd. Semmit. Semmit neked nem láttam. Ne szóljál. Nem tudom, mit történt, hogy majd a napfolyt találkoztam, én most szigramoztam. Mindenkivel mentek. Jó. Én nem azért hagytam most már előtt út, hanem félrejöttem. Nem akartam Már menni. csak az lesz a szép, hogy Igen, ez egy kicsit jobb. temetés.
Láthatjuk füstölni a csipgyár épületét, tehát szerencsénk van begyártásva. Tehát láthatjuk maga, hogyan készül a chips. Mire odaérünk, kész lesz a chips. Olyan is megtörténik, hogy popcorn gyártanak éppen, vagy olyan is megtörtént már, hogy maga a tisztítási folyamatot láthattuk, hiszen attól függően, hogy éppen aznap melyik folyamat van, azt fogjuk látni. Megígérem, jó? És hogyha nagyon ügyesek leszünk gyerekek, fiúk, lányok, és 5-ösre vizsgázunk. Leszállásnál azért egy meleg felsőt vegyünk fel, hiszen maga az udvarban nem lesz valami nagy meleg, habár azért a maga tehát még egyszer elmondom, hogy a gyár épületén még gyomosnak sem mondhatunk, nem gazudunk. Nem muszáj, csak ha éhes. Lehet maradhat a hozsonyra. És a megbonyolítani. Hát ez még oké, nem? Így raknak a természet, de így minek? akkor. Házi csoki. Megemlíteném, hogy évente a Pünkösdi búcsú után rá 2-3 hétre minden évben megrendezésre kerül az 1000 székely leány napja, ahová több százezer székely leány, legény, asszony, ember, kicsi, nagy gyerek érkezik a főtérre, székely népviseletbe öltözve. Hát egy gyönyörű látvány ez is, érdemes egyszer ellátogatni ilyen időszakban Csíkszeredában, hiszen gyönyörű egyedi látványban lehet részünk, ahogy több százezer székely népviseletben öltözve felvonul a főtéren, valamint nem érintettük a belvárosi részét, hogy szintén Csíkszeredának is van egy középkori városrésze, maga a Városháza és a bírósági épület, valamint börtönépülete. Ezek mind 16.-17. századi épületek, ezeket is meg lehet tekinteni, valamint a Mikóvárat, amelyben maga Bent tábornok Petőfivel együtt állomásodott az 1848-as, 49-es forradalomból kifolyólag, és egy időben börtönbe is használták maga a Mikóvárat. Ez is megtalálható Csíkszereda belvárosi részében, szintén az 1500-as évek elején épült Mikóvár. És amúgy elég hideg éghajlat jellemzi a Csíki medencét, hiszen téli időszakban akár -20-25 fok is előfordulhat itt a Csíki medencében, és hosszasak a téli hónapok, habár sajnos már nálunk fele is érződik a klímaváltozás, tehát a hideg száraz fagyok vannak, és alig van már
tó nálunk fele is. És hogyha kitekintünk előre ennyi jobbra, a gyímesi havasokat láthatjuk már, valamint ha kiérünk a dombra, talán a felhőktől láthatjuk maga a Nagyhagymás hegységet is, amelyben a Békási szoros található meg. Hát olyan nagyon sajnos a felhőktől nem látszik maga a Nagyhagymás hegység, előre tekintve szokott a csúcsait látni, szoktuk. De talán a kanyar után, hogyha kitekintünk balra, akkor valamennyire látszani fog. Tehát igen, hogyha kitekintünk balra, akkor láthatjuk valamennyire a Nagyhagymás hegységet, egészen balra, a távolba. Tehát maga a gyímesi hágók, tehát a hegycsúcsok egészen lenyúlnak től, maga, ahol a Békás-szoros is megtalálható, Erdély egyik legszebb természeti látványossága. És bizony ezeken a hegycsúcsokon, bérceken, háborúk idején nem egy-kettő honvéd magyar katona vesztette életét a háborúk során. Tehát maga a Békás-szorosban is megtalálható a Magyarok hídja, befejezetlen Magyarok hídja, amelyet 1942-ben, amikor is ugye a második bécsi döntéskor 1940-től 44-ig Erdély nagyobb része újra visszakerül Magyarországhoz. Most maga a gyímesek és a Békás-szoros is oda tartozott, és 42-ben kezdik el a Magyarok hídját építeni a magyar honvéd katonák a Békás-szorosban, és aztán nem sikerül befejezni nekünk, hiszen 44-től újra Romániához tartozik, és csak azért említem meg, hogy egészen odáig nyúlnak le ezek a hegyvonulatok, és minden egyes hegybércén, ormán, főleg az első-második világháború idején magyar katonák védték a határt, Magyarország határát, és nem egy-két honvéd katonák, magyar katona esett el itten, ahogyan régi nagy Magyarországunkat védte a határvonalán. Szép víz.
ekkora gát. És hogyha jobbra betekintünk, láthatjuk olyan a szép. Csíkszékvízi víztározót, amelyben 17 millió köbméter vizet tárolnak, a környező patakok vízfolyását tárolják ide. És innen látják el Csíkszereda, valamint a környező települések ivóvíz és egyéb vízszükségletét, ezért is tilos úszni maga a víztározó vizében, csupán halászni szabad, és szükség esetén 17 óra alatt, 7 óra alatt le tudják engedni az egész víztározó vizét. Gyönyörű, szép, tiszta víze van, nagyon vigyáznak a tisztaságára. Habár most azért az esőzés látszik, hogy egy picit felzavarta, de napsütéses, tiszta időben gyönyörű, szép, tiszta, kékes víze van a víztározónak. Hamarosan előttünk már a gyímesi havasok. De imádom. Hamarosan kezdetét veszi a szerpentines kanyargós útvonal, amely gyönyörűen vezet fel maga a gyímesi hágóra. Gyönyörű festői látványban lesz részünk, érdemes a tájban gyönyörködni, hiszen ahogy a szerpentinen emelkedünk fel, gyönyörű lélegzetelállító tájban részesülhetünk. Maga a gyímesi hágó gazdag növény és állatvilágában, hát ugye már ebben a magasságban a fenyves erdőivel többféle fenyőfajta megtalálható, és maga az állat világa is gazdag. Barna medve mellett a fekete medve is megtalálható, valamint farkas, róka, őz és szarvas fajták. És maga az erdő között különböző gombafélék, erdei vadmálna, szeder található meg. És akkor a gyímesi hágót fogjuk megmászni hamarosan, persze idézőjelesen, kényelmesen, autóbuszban ülve. És maga kiérve a gyímesi hágó tetőre, több mint 1000 méter magasságban. Majd aztán haladunk le a gyímesi szorosba. Aki Hányingerre utazásra érzékeny a kanyargós utakon, még egyszer felhívnám a figyelmet, hogy vegyük be a gyógyszert, és az útra figyeljünk, és a tájba gyönyörködjünk, ne nyomjuk a telefonokat, hogy elkerüljük az esetleges rosszul létet. Ott vannak a felhőik. És maga a gyímesi havasokról, hogy hogyan is ír Orbán Balázs nagyszékelyföldi leírónk, hadd mondjam egy idézetet Orbán Balázstól, hogy ő is hogyan írt a székelyföldi leírásokban. Egy így tüneménynél, egy így nagyszerű tájnál szebbet se Tirol, se Svájc nem tud felmutatni, és mi mégsem ismerjük, még kevésbé méltányoljuk szép hazát. Kétségtelenül szép a Székelyföldnek lakott része is, de ki az valódi nagyszerűségében akarja ismerni, annak be kell hatolni határhavasaink nagyszerű tömkelegébe, meg kell utazni azon gyönyörű hegyszorosokat, melyeket a Teremtő, mint szép haza bűv útjait helyezze a határszélre, és csak akkor fogja az egész nagyszerűségében, egész pompájában ismerni.
Ez ki lehet? Abba is hagytam. 237-es körzetszám. Ahogy telefonbatya. Engem is néha felhívnak így, hogy ilyen ilyesmi számokról. Csörög kétszer, aztán És maga a hímes bükkön, ahogy említettem, a 30-as őrházat, valamint régi Nagy Magyarországon legkeleti határvonalát látogatjuk meg, és vár bennünket a helyi idegenvezető, egy igazi csángó úriember, Filipók Tibor. Ő fog számunkra előadást tartani. Egy igazi csángó ember, egy kissé nyers és hangos, de nem kell megijedni, mert nem Harapa bácsi, mert azért csángós. Jaj, az valami kamu. Aha, persze. Kameri. Jó van, hát úgyse hívok vissza. Elképesztő az az út. Érdemes közben kitekinteni balra, gyönyörű látványban részesülhetünk, ahogy a Csíki medencére látunk le. Na majd nem erről. Fogi majd nekem is. Majd a kanyarból is fotózom. De jó lettetek. Nézd, Maci! Nem mi látjuk már ideig. Ide kanyarom nem fel, ezért vagyok hosszú. Mert én most nem vissza. Rosszul nem fotózom. A másodikkal én fotóztam. Hallasz, arra fotóz, nem arra fotózom. Maga felérve a tetőre, hogyha kitekintünk jobbra enyhén hátrafele, maga a fügéstetőt láthatjuk, amelyről, hogyha felmásznak, akkor mindkét, a maga Gyimesi szoros és a Csíki medence is megtekinthető, onnan a legmagasabb pontjáról, és akkor lassan vezet az útunk a Gyimesi szorosba. Gyönyörködhetünk a gyönyörű alpesi legelőiben a Gyimesi szorosnak. Tényleg olyan, mintha egy kis Svájcba vagy Tirolba csöppennénk. Láthatjuk legelni a juhokat és a tehéncsordákat a domboldalakon. Hogyha kitekintünk a dombra, láthatjuk, hogy milyen magasan legelésznek a tehenek, valamint a juhok. Itt a Gyimesekben a teheneknek és a juhoknak
a két lábuk rövidebb, tehát a 4 lábukból 2 rövidebb ahhoz, hogy meg tudjanak állni, már így születnek. Nem, ez csak vicc volt. De volt, aki elhitte. Tehát azért érdekes, hogy milyen domboldalon tudnak legelészni. Ez csak vicc volt, poén, hogy rövidebb a lábuk. Csak a mélységek, magasságnak. Gyönyörű, ezt imádom. Annyira jellegzetes. Nem halunk meg. Nem tudok kóbolyoztatni. 3-4 éve volt, hogy És ha már a gyímesekben látogatunk el, hadd tegyek említést maga a gyímesi csángokról, akik itten élnek a gyímesi szorosban. A gyímesi csángó népcsoport többségében székelyfalvak és városok elszármazottai, amit a népcsoport neve is takar, a csángó szó, a csángol, azaz vándorol szóból ered. Ezek az emberek, akik a 17. század elején költöztek ezekbe a hegyvidéki kezdetekben, szorványtelepülésekbe, a katonai kötelezettség és az adók elől menekültek ide a hegyvidékben, és később a szorvány településekből alakult ki a 3 nagyobb gyímesi település, amelyen át is haladunk. Maga a Gyímes Felsőlok, Gyímes Középlok és Gyímes Bükk, persze több kisebb is megtalálható itt a gyímesekben, de ez a 3 nagyobb csángó település van itt a gyímesi szorosban, és a hegyvidéki körülményeknek köszönhetően hegyvidéki állattartással, azaz szarvasmarha, juh, kecske tenyésztésével tudnak csak foglalkozni. Mindemellett nagyon aktív mesterség a fakitermelés és fa megmunkálás, valamint sokan a környező városokba, Csíkszereda és Pákó városába járnak bedolgozni, és maga napjainkban is a gyímesi csángók többsége állattenyésztéssel, tehát juh, kecske és szarvas marha tenyésztéssel foglalkozik, és ahogy haladunk át ezen a 3 településen, hogyha körülnézünk, egy picit olyan, mint hogyha a múlt a jelennel egybe lenne egy picikét olvadva, hiszen láthatunk még régi építésű faépületeket, mellette már modernebb épületeket, téglából épült modern épületeket, aztán lepusztult épületeket, hiszen nem volt mindig könnyű életük a csángóknak, a gyímesi csángóknak itt a határvidéken élni, sőt, olyan évtizedek is voltak, amikor még köszönni se szabadott magyarul, nemhogy magyarul tanuljanak, sőt, ez ránk erdélyi magyarok többségére érvényes volt, főleg a kommunizmusban, az 1960-as, 70-es, 80-as években, amikor is
a nagy román kommunista diktátorunk Nicolae Ceausescu még azt is megtiltotta, hogy templomba járhassunk. És maga a gyímesi csángók úgymond itten a határvidéken egy picit mindig is el voltak hanyagolva. Minden a pusztulásnak, az enyészetnek egy részévé vált, és az utóbbi 10-20 évben kicsit indult fejlődésnek, és maga a turizmus is, valamint egyházi alapon rengeteg templom és egyházi alapon megépült és működő magyar anyanyelvű iskolák épültek, hogy a csángó gyerekek tanulhassanak magyarul, habár sajnos napjainkban a szülők többsége nem magyar iskolába, hanem román iskolába járassa a gyerekeit, hiszen ők nem tanulhattak magyarul, így nem tudnak segíteni a gyerekeknek a tanulásban, és ahhoz, hogy érvényesülni tudjanak, ezért a jövőben, mivel közel van Bákó városa, Bákó megye, ezért románul tanítják a többsége sajnos napjainkban is. És maga a gyímesi szorost, a gyímesi csángók vidékét a patakok országának is nevezik, hiszen rengeteg patak csörgedezik itt, valamint a gyímesi szorost hossza szeli a Tatros folyó, és ahogy említettem, sosem volt könnyű életük, és hogy ahhoz, hogy megtartsák anyanyelvüket, hagyományaikat, tehát nehéz ára volt annak a gyímesi csángóknak, ugyanúgy a székely magyaroknak is, de mégis őrzik napjainkban is anyanyelvüket, hagyományaikat, népdalaikat, népviseletüket, hosszú téli estéken, hiszen itt a gyímesekben is elég hosszúra kinyúlik a tél, napjainkban is népdalolnak, néptáncolnak. Sőt, a névviseletüket, a csángó névviseletet nem csak ünnepnapokkor hordják, nagyobb nemzeti ünnepeinkor, vagy keresztelő esküvő alkalmából, hanem csak egy vasárnapi misére is névviseletben mennek a csángók. És ahogy haladunk a csángó vidéken Gyímesbükre, úgy láthatjuk, hogy csak is római katolikus templomokkal találkozhatunk, hiszen szinte 100%-ban római hitű, római katolikus vallásúak a csángók, és szintén nagyon istenfélő emberek. Innen a gyímesekből ők is gyalogosan zarándokolnak el a csíksomlyai pünkösdi búcsúra, névviseletbe öltözve, és maga, ahogy említettem, ugye többségében állattartással foglalkoznak az itteni lakosok, persze az utóbbi évtizedekben fejlődőben maga a turizmus is, és már egyre több kulcsosház és panzió található meg, és amit őseink ránk hagytak, azt próbálják felújítani maga, csak egy említést tegyek a 30-as őrházról is, hiszen évtizedeken keresztül a romlás és enyészet martalékává vált. 2008-ban sikerült felújítani és felavatni az új 30-as őrházat, és minden egyebet az utóbbi évtizedekben újítottak fel, valamint, ahogy említettem, a turizmus is fejlődőben. Ha csak kitekintünk jobbra, láthatjuk a Sky Gyímes fogpályát, amely szintén az utóbbi 15 évben épült ide Gyímes felső lokra, a mellette legelésző Jónyájjal, hiszen itt még napjainkban is az esztena élet az virágzik, nem csak itt a gyímesekben, hanem Székelyföldön is, és hogy mi is az az esztena. Nos, az a juhok és szarvasmarhák nyári szállása, amely koharat tavasztól egészen késő őszig. Ilyen esztenákon, nyári szálláson vannak a juhok és tehéncsordák.
Romániával ez a vasútvonal. Gyönyörű festői alpesi tájban gyönyörködhetünk, ahogy haladunk Gyímesbükre. És a gyímesi csángók azok nem összetéveszthetők a moldvai csángókkal, tehát ne azt a pusztinai moldvai csángó beszédet várjuk, hiszen a gyímesi csángók azok szinte úgy beszélnek, mint mi székely magyarok. Ellentétben a pusztinai csángókat azt mi még székelyek is alig értjük meg, tehát annyira román a magyarral keverve van, hogy olyan érdekes nagyon a moldvai csángóknak a beszédjük, és ők ugye a madéfalvi veszedelem, valamint Erdély több részéből betelepített erdélyi magyarok, akik lakják a moldvai pusztinai csángók. És maga ugye a gyímesi csángók az többségében Csíkszereda és a környékbeli székely falvak kivándoroltjai, úgymond elcsángoroltjai. És a Tatros folyón haladtunk át, és időközben Gyímesbükre értünk, és megyét is váltottunk, hiszen az utóbbi évtizedekben Gyímesbükköt egy teljesen román megyéhez, Bákó megyéhez csatolták, elvették Hargita megyétől, Erdélytől, és egy teljesen román megyéhez csatolták, a Hargita megyei prefektus bíróságra vitte az ügyet, de sajnos napjainkig mindmáig még Bákó megyéhez tartozik Gyímesbükk, ahol ugyanis ugye húzódik régi Nagy Magyarországunk legkeletibb határvonala, és maga a 30-as vasúti őrház, amely napjainkra egy kis múzeumként szolgál, és maga megérkezve Gyímesbükre a 30-as őrházhoz, ha majd feltekintünk a 30-as őrház fölé, és maga láthatjuk a Rákóczi várat, ezt csak idézőjelesen mondom, hiszen mindenki tudatában, és mindenki így tanulja, hogy Rákóczi vár,
ami tulajdonképpen a helyiek, a csángók úgymond őrvárként emlegetik, és gyímesi várként emlegetik, hiszen tulajdonképpen Bethlen Gábor építette maga a várat, és a Rákóczi vár elnevezés az onnan van, hogy állomásozott benne Rákóczi csapataival. Tehát maga a helyi csángók nem is Rákóczi várként emlegetik. Sajnos oda nem tudunk fellátogatni, hiszen maga a csúcsra 97 lépcső vezet fel a Rákóczi várhoz, mert most már én is emlegesem, úgy hiszem mindenki számára így ismert. Mivel felújítás alatt áll most már a 3. éve, így meglátogatható. És hogyha átmegyünk majd a 30-as őrházhoz, onnan érdemes áttekinteni a túloldalra, hiszen láthatjuk a régi kontumációs kápolnát, amely maga a gyímesi szorosnak a legrégebbi kápolnája, katolikus kápolnája a domboldalon, amely kezdetekben vesztegzár épületnek épül, aztán később húznak elé tornyot, és maga a helyiek nevezik kontumációs templomnak.